Sziasztok, drágáim! Megérkeztem, egy kicsit megkéstem, de ne haragudjatok, drágáim. Csinálok galuskaleves, 2 tyúkot ki fogok sütni a lerbe, be van fűszerezve. Most fogok neki. Most teszem fel a levest. Kicsit magyarázd a galuskalevesnek a receptet. Most magyarázom. Itt a víz, most teszem fel, hogy főjön. De mitől sárga, mama, azt is mondja. Mindjárt megmutatom. Most megeresztem a gázot. Dinceltem olajba megreszeltem a murkot, és megdinceltem. Most már pedig ezt a szűrű kalányra eresztem, mert nem tyúkkal csinálom. Csak a levit kell jönnni? Igen, csak a levit. Az olajban van megduncolva. Most nézzétek meg, hogy milyen szép sárga lett. A buroktól, olyan, mint a tyúkkal volna csinálva. Most már pedig, amennyi galuskát akartok csinálni, én még kicsit teszek hozzá. Most már lefödöm. Na most már, hol a nylon van? Beszűszereztem a tyúkot, direkt annak van ez az acskó. Elhelyeztelem. 2 tyúk. 2 tyúk. Most lemosom a kezemet. Ez omlós lesz, igaz, mama? Igen, nagyon finom fog lenni. Most beteszem a sütőbe. Most elmagyarázom a galuskát, hogy kell csinálni. Én így szoktam csinálni. Mennyi galuskás, mennyinek számítsátok, csináltok a levest. Beteszitek a vizet, vagy 2 murkot megreszeltek a reszelővel, megdincelitek az olajba, és reaszűritek most, hogy csináltam én. Nem kell belítőtni, akkor megzavarja. Akkor most 5 tojásban csinálok csak, de ki akarja, csinálhassa többből is. Összeverem. Csak a tojás sárgájából? Nem. Azonnal összeverem a tojás sárgáját. Ez egyszerű, ez nem tyúkkal van. Tyúkot megsütöttem, lehetben van. De külön választottam. A tojás fehérje nem kell, csak a sárgája. De igen, itt a tojás sárga fehérje, Ja, belítőtől. Ahol is kiverem, habos lesz. Ezt nem szabad egybe csinálni? De igen, így. Hát nem, mert jobb, ha külön van, hogy én is szoktam. Még jobban össze lehet verni. Na most már pedig szép lassan engedtem bele a zsemletását. Mindjárt megvan ez is azonnal. Mehet? Szép lassan, ne legyen csomós. Sokat nem csinálok. Zsemlekásat mennyit kell rakni belé, mama? Hát mennyit akartok, annyit kell tenni bele, mennyire nem lesz éppen olyan híg, hogy se nem híg, hogy rendesen ne keményedjék meg, nem szabad vastagra csinálni. Közepesre. Igen, ha vastagra csináltok, akkor nagyon kemény lesz a galuska. Még kicsit eresztek belőle. Amennyit felveszen a tojás. Nem éppen, sokat felveszem a tojás, hogy majd kemény legyen. Na. Nézzétek meg ügyesen. Ennyire kell kinézzen, hogy ne legyen kemény.
Szertesen menjen a galuska, mikor fő. Na mindjárt kell várnom, hogy kicsit azonnal fő a víz is. Kicsit megeresztem a gázot. Nem húztam le, nézni. Nem jó. Kicsit, hogy hamarabb legyen. Addig mondom mama a tyúknak a receptjét. Hogy mivel ízesítették. Ételezesítővel, piros paprikával, jó bélfűszereztem, és akkor hagytam, hogy egy kicsit álljon, hogy szíja a bél, és akkor beraktam a lerbe. Most kezd sülni. Na már sül is. Azért kell direkt árulják ezt a pungát, hogy bele kell tenni, hogy az szépen sülj, és tartsa puhát. Na most már fel a víz. Most pedig beleeresztem a galuskát szép lassan a kalánnyal, nem fakalánnyal kell, de kell bártani benne. És szép lassan kell ereszteni beléje. Kérjük, iratkozzatok fel és osszátok meg a videót. Köszönjük Osszátok meg szépen. a videót, kérlek tüttőköt, mindjárt kész van a leves is. És aki elkészíti otthon, jó egészséget kívánunk neki és jó étvágyat. Mutasd a kozékba is. És írjátok meg majd, hogy tetszett a videó. Kinek hogy tetszik. Igen, drágám, nézzétek, ez hamar megvan ez a leves. És ha szeretnétek recepteket hallani, mama elmeséli akárminek a receptit. És szívesen este felé elmagyarázom. Vagy Youtube-on, vagy TikTokon. Ahogy De ide szeretnétek. figyeltek rá. Tehetitek, ki hogy szerette a galuskát. Mutass ide a fiúkba. Vagy ilyen kicsi kalány, aki mekkorára szerette a galuskát. Én nem teszem ilyen kicsi kalánnyal, mert úgy szeretik, hogy nagy kalánya legyen, jó nagy galuska legyen. De nagy kalány, és csinálhassátok kicsire. Most végeztem, most pedig tyúk ízesítővel, de sót nem kell belépteni, rendes sót, hanem tyúk ízesítővel, akkor nagyon sós lesz. Hát Étel ételízesítő. ízesítő, de tyúkból. És ha mennyire szeretitek ízesíteni, mutassak az te, lássák, mennyire akarjátok tenni a vegeta nagyon sós, de csak direkt tyúkból lehet csinálni az ilyen galuskákat, ha nincsen hús, tyúk benne. Sokan nem szeretik az orokhelyem, hogy tyúkot teszek ki benne a levesbe. Inkább szoktam így csinálni, a tyúkot grill ki szoktam csirkét csinál. szívni. Grill csirke. És aztán tudjátok még ételesíteni tenni belé. Sokat ne tegyetek, amelyik gondoltok, mert sós. Sót, házi sót nem kell tenni belé, csak ilyen tyúk ízesítőt. Szóval nézzétek meg, hogy milyen szép sárgos, mekkorák a galuskák. Na, hogy elégje. Így Nagyon szépen sül. sül. Egy kicsi még kell, hogy süljön, mert nem volt meg olyan, mint mikor a lerbe szépen megkezd süljön szép pirosra. Mikor kisül, kiveszem, akkor meg fogjuk mutatni. Na nézzétek meg! Mikor felteszitek a galuska vizet, a morkot meg kell vágni, akkor azt bele kell tenni. Kicsit elfelejkeztem, hogy tegyen bele a morkot az elején, de nem van, így is megfő, és elforogtam magamat a grill csürkével. Abban együtt fog főni a borokkal. Még fő a galuska, borok is meg van főve. De az elején tegyétek bele, ha De mikor főzitek. felteszitek a vizet, azonnal tegyétek bele, nem van, nem meleg a víz. Csak én megvágtam, fölretettem, elfelejkeztem a grill De nem lesz semmi baja. De nem, amire megfő a galuska, ez is meg van főve meg. Meleg vízben mostam a murkot, nem hideggel. Sziasztok, drágáim! Mikor megsül a grízcsürke, kiteszem a tálba, meg lesz leves minden, fel fogjuk tenni a YouTube-ba. A TikTokra. A TikTokra. A végeredményt. Nagyon szépen megkérem tüntőkön. Sziasztok! Nézzétek meg, és azonnal fogunk neki aztán lájkolni. Sziasztok! Sziasztok, drágáim! Az eredményt a TikTokon nézzétek meg. Akkor vége lesz az ebédnek. A videó. A videó! Sziasztok, drágáim!